többet szeretne megtudni a geopolitikáról, keresse új Érdekek hálójában című dupla számunkat az újságárusoknál január végéig. Vagy vásárolja meg a bolt.rubikon.hu oldalon. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm a megjelent vendégeinket ebben a brongós budai időben. Óriási dolog, hogy időt szántak arra, hogy eljöjjenek hozzánk, és valamilyen témában elmélyítsék ismereteiket, mert itt minden bizonnyal lesz rá lehetőség. Mai rendezvényünk a geopolitika témában a témakör legjobb kutatói közül szemezgetve próbálja önöknek bemutatni, hogy mi az, amit leginkább érdemes tudni, hogy aztán utána már tudjanak, legyen egy ugródeszka a további ismeretek szerzéséhez. Elsőként felkérem, a házunk tájáról a rendezvényt a Rubikon intézet, a Rubikon történelmi folyarat egyik leágazása rendezi, és ennek a szervezésében előbb-utóbb a témák némelyike megjelenik majd a Rubikonba is, lehet ez a jövő zenéje. Most a jelenről van szó, a jelenben pedig a Rubikon Intézet társelnökét kérem fel, hogy mondja el bevezető köszöntőjét önök számára. Tehát Szalai Zoltán, a Rubikon Intézet társelnöke. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeim, kedves Árpád, köszönöm szépen a szót. Köszöntöm Önöket a Rubikon Intézet nevében a Történelem és Geopolitika címmel meghirdetett konferenciánkon. Bizonyára sokan ismerik Önök közül John Donne 16-17. Századi angol költő következő versét, idézem. Senki sem különálló sziget, minden ember a kontinens része, a szárazföld egy darabja. Ha egy göröngyöt mos el a tenger, Európa lesz kevesebb, épp úgy, mintha egy hegyfokot mosna el, vagy a barátaid házát, vagy a te birtokod. Minden halállal én leszek kevesebb, mert egy vagyok az emberiséggel. Ezért hát sose kérdezd, kiért szól a harang, érted szól. Ez a vers misztikus és metafizikus, az emberiség mély együvé tartozásának élményét írja le. De geopolitikai szempontból is legalább ilyen fontos mondani valója van, különösen a 21. század emberének. A globalizált világban ma már nincsenek különálló szigetek. Minden állam sokkal inkább részese egy nála nagyobb geopolitikai összefüggésrendszernek, mint korábban. Bármely államban változás áll be, legyen ez a Vanuatu szigetcsoportja, Gabon vagy Niger Afrikában, hegyi Karabaha Kaukázusban, vagy éppen közvetlen szomszédságunkban Ukrajnában, annak nem csak mi magyarok érezzük meg sokkal inkább tovább gyűröző hatásait, hanem a világon mindenki. Nem csoda, hogy a geopolitikai szempontra is inkább hangsúly kerül a gondolkodásban, hiszen a globalizáció révén jobban látványosabbak azok az összefüggések, amelyek sok döntéshozóban, politikusban, stratégiában, például az első világháború kitörése előtt fel sem merültek. A teljes globusz lett a terepasztal, amelyen a döntések értelmezendőek. Szigetek ugyan vannak, de nem különállóak. A földrajzi sajátosságok vannak, de ami egy időszakban erőny lehet, az egy másikban hátrány, és így tovább. A geopolitika az az értelmezési keret, amiben az amúgy egymástól térben és olykor időben is távol lévő események elérik valódi értelmüket. Mára már az államok politikai és gazdasági döntéseinek legfontosabb kontextusává vált a geopolitika. Ez mindig így volt persze, ám amíg egykoron csak a birodalmak rendelkeztek nagyobb földrajzi egységeket értelmezni tudó szempontrendszerrel, addig a kemény tényekhez, mint amilyen például egy adott terület domborzata, vízrajza, vagy klimatológiai és geológiai jellemzői, ma már könnyebb a hozzáférés, ezek többsége úgymond publikus adat lett. Visszatérve a John Donne versre, nem véletlen, hogy Ernest Hemingway éppen ezt a verset választotta mottóként az Akiért a harang szól című regényéhez, ami a spanyol polgárháborút mutatja be egy köztársaságpárti gerillákhoz szegődött amerikai szemszögéből.
A spanyol polgárháború egy nem sokkal később beköszönő geopolitikai rajzás főpróbája volt, ami ma paradox módon épp a spanyoloknak és a portugáloknak tette lehetővé, hogy aztán kimaradjanak magából az előadásból, vagyis a II. Világháborúból. Megtehették, hiszen amellett, hogy a polgárháború közel 3 éve alatt katonailag, gazdaságilag és morálisan is teljesen kimerültek, a földrajz is a segítségükre sietett. Az ibériai félsziget nem volt felvonulási területként értelmezhető egyetlen hatalomnak sem. Sem a frankóval szövetséges hitleri Németországnak, sem az angoloknak, sem a franciáknak. Különállónak tűnő félszigetként érezhették magukat 39 és 45 között, ám valójában a történelmi vámot a spanyolok a világháború előtt fizették be. Magyarország a korajukortól kezdve a nagyhatalmak geopolitikai játszótere volt. Akár a törökök, Habsburgok, szovjetek érdekszférájába kerültünk, sosem szuverén döntés eredményeként alakult így, hanem földrajzi determinációk egyenes következményei voltak. Úgy is mondhatnánk, egyszerűen mindig útba voltunk. A folyamatos útban levésünk percepcióját Trianon is sokszorosan aláhúzta. Ilyen földrajzi azottságokkal egyáltalán nem véletlen, hogy a magyarság mindig is élénk érdeklődést mutatott a később geopolitikának nevezett tudomány irányába. Már a költő és hadvezér Zrínyi Miklós is azzal kezdte a török áfium ellen való orvosság című művét, hogy sorra vette a magyar királysággal szomszédos államokat, melyikükre milyen okok miatt számíthat, vagy nem számíthatunk a török elleni harcban, és a javasolt stratégiát a lesújtó összkép alapján alakította ki. A geopolitikai érdeklődés napjainkban különösen felerősödött. Szomszédunkban zajló orosz-ukrán háború arra int minket, hogy jobban meg kell értenünk, milyen erők mozgatják a világpolitikát, és fel kell fedeznünk azokat a mintázatokat, amelyek egy geopolitikai értelmezési keretben értelmezhetőek. Ezért is ajánlom mindenki figyelmébe a mai programunkat, ami nagyjából délután 4:30 körül ér véget. A geopolitikai gondolkodás kiváló hazai képviselőitől olyan témakörökben hallgathatnak meg előadásokat, mint az amerikai, az orosz és a kínai geopolitikai felfogás, az Artikum, a világtengerek és a világűr geopolitikája, de szó esik majd MacIndoe korszakalkotó elméletéről is, róla szól Szilágyi István professzor úr nyitó előadása. Tartalmas konferenciát kívánok minden résztvevőnek. Köszönöm szépen a figyelmet. Ha többet szeretne megtudni a geopolitikáról, keresse új Érdekek hálójában című dupla számunkat az újságárusoknál január végéig, vagy vásárolja meg a bolt.rubikon.hu oldalon.